Már több mint 800-an írták alá azt a petíciót, amit tatabányai kismamák indítottak a súlyos orvoshiány miatt. Attól félnek ugyanis, hogy elfogynak a szülész orvosok, ők pedig segítség nélkül maradnak. Először hallgassuk meg, mit mondott a kórház igazgatója, aztán a petíció kezdeményezőjével beszélgetek. Vezető úr is említette, a dúlák is nagyon jó megoldások lennének. A császár, tehát hogy első gyerek mondjuk császárral született, igen, akkor a másodikat megpróbálják természetes úton. Erre nyilvánvalóan megvannak az önök tek. Amit most láthattak. Na, akkor mehetünk is a viszontlátásra. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek. Amit most láthattak tőlünk, ezt úgy hívják, hogy manöken kihívás. Ez szerint szoborcsoportán meredetett be. Vita nincs. És az, hogy ki milyen szerepet vállal a könyvtárba, vagy ez tart mondjuk két napig, és... Ettől nem fognak többen bejönni a könyvtárba. A mi célunk az, hogy a Facebook oldalunknak a látogatottságát növeljük. Hogy bevinni tényleg, amit mondtatok, hogy az új generációt, aki már nem jár könyvtárba, hogyan lehet bevinni a fiatalokat, akár egy ilyen akció keretében, de milyen más? Tehát hogyan tudjátok, hogy ne Facebookozni menjen be? Nekem egyébként a veszőparipám, hogy nem szabad. Három éve él alkohol és cigaretta nélkül MC haver vendégünk, a zenész, aki a kemény időszakokról és az új életéről is mesél most nekünk. Szia, jó reggelt! Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél, és hogy így lehet veled most már beszélgetni. Újra szerelmes Pintér Tibor a színésznek és kedvesének, Beának nem volt mindennapi az első randevúja, de hogy hol is töltötték az első romantikus perceket, arról ők maguk mesélnek, itt van velük. Kezdődik a karácsony előtti vásárlási őrület, az emberek szinte mindent megtesznek azért, hogy a számukra tökéletes termékhez jussanak, akár egy teljes éjszakát is ébren töltenek érte, az online akciókat pedig évről évre... ...minden adatot. Nagyon szépen köszönjük.